Fáj, de ilyen komolyakat dob a kalap pedig. Az előző az júliusi volt, ez november 3-ai. 246. dalnál tartunk, vagy hát közös daltémánál, és 297-nek novemberben született, 92 BPM, hát azért szívélyes szevasztok, ez a dal a, hát arról az alaphelyzetről szól, amikor az ember nem akar magába tekinteni, mert jobb, hogyha nem, és hát a legtöbben így élik le az életüket, hogy figyelmen kívül hagyják a Delfói Jósda megvilágosító főfeliratát, hogy ismerd meg önmagad. Van, aki azt mondja, és én nem is nagyon szállnék vele vitába, hogy inkább nem. Csak úgy éljük le az életet. Van, aki ezzel jár jobban. Végső soron szerintem nem, de hát senkit nem ítélünk meg, hogy magunk ne ítéltessünk. Ez a Nem akarod tudni című dal lehetőség. 92 BPM a tempó. Mielőtt beleszaladnánk, azért ugye elmondom, hogyha itt lenéztek, van egy feliratkozás gomb. Ez arra szolgál itt a YouTube-on, hogy ti magatok is, ha nem vagytok feliratkozva, hogy lássátok az összes dalt egyben egy listában, illetve hát a barátaitoknak, akik akár zenészek, akár csak muzikálisok, akár félnek attól, hogy énekeljenek, szóljatok, hogy itt aztán mindenki játszhat, mindenki előhozhatja a dalt magából. Ez mondjuk egy másodikos feladat, de az nem baj. Játszani szabad, akkor is, hogyha nehéz. Mi például tegnap egy kinevet a végén, vagy más néven frusztráció nevű családi játékot játszottunk. Hát néha az is baromi nehéz, főleg mikor kiütik az embert a cél előtt. Na mindegy, nem akarod tudni. Messziről látszik, de nem akarod tudni, ki akar síts, hogy a pokolra jutni, nem hal, nem lát és nem beszél, az a három majom, mint te lehetnél. Nem akarod tudni, mert könnyebb az élet, ha a tudásod súlya nem terhel téged. Nem akarod tudni, mert fájó az élet, ha az igazság nyűgét naponta érzed. A szemellenződ félrecsúszik, számolsz 10-ig, aztán 20-ig, nem szólalsz meg, hogy elhallgasd, ha megszólalsz, meghalhatsz, nem akarod tudni, mert könnyebb az élet, ha a tudásod súlya nem terhel téged, nem akarod tudni, mert fájó az élet, ha az igazság nyugét naponta érzed. Egy anyagú és egy ritmusú a verze meg a refrén, de le lehet választani, mert a sűrítés miatt kínálja magát az, hogy moduláljon, hogy más dallam jöjjön, hogy keményebb ritmika, akkordozás legyen. Fáj a fejed így is, bár nem szól a szád, jól esne legalább egy fél igazság, de annyi csak az álmod, amennyi lehet, közműszámlák az ábrándok helyett. Nem akarod tudni, mert könnyebb az élet, ha a tudásod súlya nem terhel téged. Nem akarod tudni, mert fájó az élet, ha az igazság nyögét naponta érzed. Nem akarod tudni, mert könnyebb az élet, ha a tudásod súlya nem terhel téged. Nem akarod tudni, mert fájó az élet, ha az igazság nyögét naponta érzed, ha naponta érzed, ha naponta érzed. Oké. Nagyon érdekes, mert én most megcsináltam azt, hogy egymás után megnéztem egy csomó dalötletet, amit fölraktam. Hát úgy egymás után zavarba ejtőek, mert hiányolom iszonyan a dallamot, és bennem mindig van dallam, de hát nem mutatom meg, mert van már rossz tapasztalatom. Egyszer egy picit énekeltem valamit dallammal, és megszületett belőle egy baromi jó dal, teljes, komplet stúdió hangszereléssel, és a zeneszerző barátom egy az egyben rárakta az én tök hamiskásan, beszédszerűen demózott énekdallamomat, és nem volt hajlandó lecserélni, mondta, hogy az jó, én meg hallom, hogy rossz, akkor fölénekeltem újra, már tisztán, de az meg nem működött, mert ez nem lett olyan beszédszerű. Szóval én nem mutatok dallamot, és emiatt nekem mondjuk 15 saját dalt egymás után így ebben az elspórolt dallamtalan világban végighallgatni, az
Hát hiányérzetet kell, de ti mindig csak azt az egyet választhatok ki, fókuszáljatok rá, csináljátok meg a dallamot, írjatok hozzá egy kísérletet, változtassatok rajta, tegyetek merész javaslatokat, mert az nekem jó. Sziasztok! Aki küld valamit, annak reagálok, és hát ahogy eddig is, mindig naponta van 5-6 ilyen delikvens, ezt fölhívom, fejlesztjük, megbeszéljük, és véglegesítjük. Most pedig még egyszer fölhívom a figyelmet, a feliratkozás gombra, amit nem csak nektek üzenek, hanem ti is üzenjetek mindenkinek, hogy jöjjenek játszani. Egyre izgalmasabb a dolga, egyre többen vagyunk, és egyre jobb dolgok születnek. Csá!